A filmet támogatta a YouTube csatornatagok. Köszönjük! A legtöbb ember számára a fácánok jelenléte egy mindennapi látvány a természetben. De vannak olyan fácánok, amikkel csak nagy ritkán találkozhatunk. Királyfácán. A királyfácán eredeti élőhelye Kína középső és északi része, ahol a hegyvidékek sűrű erdeje ad számára otthont. De a különleges szépsége miatt az egész világon ismerik. A kakasok tollazata alapvetően aranybarna, fekete és fehér mintázattal. Fejük fehér, amin egy fekete csíkozás látható, nyakuk széles és rajta gesztenyebarna gallér található. Hátuk és szárnyuk pedig aranysárga, fekete mintázattal. De a királyfácán kakasok nem a színük miatt különlegesek, hanem mert a világ leghosszabb farkú madárfajaként tartják őket számon. A királyfácán kakasok faroktollai elérhetik akár a 1,5 méter hosszúságot, ami lenyűgöző látvánnyal ruházza fel őket, főleg repülés közben, vagy mikor kitárja. De a királyfácán kakasok tollazata nem csak dísz, hanem párzási időszakban kulcsszerepet játszik a tojók vonzásában. Ilyenkor a kakasok rivalizálnak egymással a tojók kegyeiért, és látványos udvarlási rituálékat mutatnak be, amely során felmeresztik farktollaikat, szárnyaikat leengedik, és jellegzetes hangokat adnak ki. A kakasok ilyenkor hevesen védelmezik területüket a rivális kakasoktól, és ha szükséges, a lábukon található sarkantyút is használják a riválisok elleni küzdelemnél. Az udvarlás végén a tojók a legszebb tollazatú és legerősebb kakasokat választják párjuknak. Ha valaki azt gondolná, hogy utána életük végéig együtt maradnak, hát rossz hírem van, mert nem. A kakasok úgy elhagyják a tojókat, mint a pinty, és már is keresnek új párt. A természetes élőhelyükön a szerényebb színű és jóval kisebb tojók egyedül készítenek fészket a sűrű növényzetben, majd a kikelt fiókákat a lehető leghamarabb megtanítják táplálékot keresni és elrejtőzni a rájuk leselkedő ragadozók elől. Érdekességek. Hangutánzás. A királyfácán képes utánozni más madarak és állatok hangját, illetve hangos riasztó hangot adnak ki, ha veszélyt észlelnek. Gyorsfutás. A királyfácán elsődleges menekülési taktikája a futás. A sűrű aljnövényzetben veszély esetén akár 40 km/h sebességet is elérhet, ami a hétköznapi fácánnál kétszer gyorsabb. Szívósság. A királyfácán rendkívül jól bírja a zord időjárást, ezért képes túlélni a hideg, kemény teleket. Táplálkozás. A királyfácán a többi fácántól eltérően az erős csőrével és karmaival képes a föld alatti gyökereket, gumókat és hagymákat kitúrni és kikaparni. Ez a táplálkozási szokás segíti a téli túlélésben, és lehetővé teszi, hogy a hegyvidéki sűrű erdőkben is megéljen. Most pedig térjünk rá arra, hogy Magyarországon jelenleg hol és hogyan találkozhatunk velük. Mivel Magyarországon a királyfácán nem őshonos, ezért nálunk kimondottan díszmadárként van jelen, és vadasparkokban találkozhatunk vele.
Ő lett volna a királyfácán, remélem érdekesnek találtátok. Ha szeretnétek más különleges állatokról is hasonló videót látni, akkor azt írjátok le kommentbe, és ne feledjetek el feliratkozni a csatornára. Ennyi lett volna mára, tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok! A királyfácán egy igazi különleges és lenyűgöző madár, ami nem csak a hosszú fartollával, de a hihetetlen gyorsaságával és túlélési képességével is kitűnik a többi fácánfaj közül, és ami jelenleg Kínában fokozott védelem alatt áll.